kb. Több hónapja. Addigra már elfelejtettem, vagy nem tudom, nem néztem videót erről. Ha ide bejössz a második emeleti mosdóba, kiveszed a szivárványos táskába ezt a lila micsodát, még egyszer mondom, itt amúgy ballagás készül. Ezt felhúzod, emeletileg ide kéne raknod. Ide rakom akkor, most nem veszítsem el, itt is nagyon kerestem. Akkor ide kijössz egy ilyen kis ajtón, találsz egy cuki cicát, van itt egy make-up tár, egy ilyen játék, bizbaszó. Szóval csak annyit szerettem volna mondani. Sziasztok! Ha szeretnének part 2-t, írjátok meg kommentben. Csak annyit szerettem volna mutatni. Sziasztok!